A szervezett tűzoltás kezdetei a régi Egyiptomba nyúlnak vissza. De az első városi tűzoltóbrigád csak 1824-ben jött létre Edinburgh-ban. Tűzoltó sisakokat a résztől kezdve a kevlárig sokféle anyagból készítettek. Ez az észak-amerikai bőrsisak csak kemény fejűeknek való. A bőr meglepően lángálló, megerősítve tekintélyes kemény kalappá alakítható, amely megvéd a hő, a veszélyes anyagok és a váratlan ütések ellen. Ezen az újabb modellen már olyan kiegészítők vannak, amelyek a szemet és a fület is védik. A gyártás 4 sablonnal kivágott bőrdarabbal kezdődik. Ezek összevarásával alakul ki a sisak fejrésze. A kör alakú darabból készül a sisak karimája. A fejrész kialakításához a darabokat félbehajtják, a hajtást levarják, majd egy speciális kalapáccsal lelapítják. A bőrbe egy sablon mentén bekarcolják a varrásvonalakat, majd a részeket egy erős varrógéppel egymáshoz erősítik. A sisak két felét összevarják és dupla varrással megerősítik. Az így kialakult 8 borda a fejrészt merevvé és erőssé teszi. A fejrészt egy műanyagból készült formára húzzák, és a bordákról levágják a bőr fölösleget. Ezután a fejrész szélét 4 szorító csipesszel megfogják, és egy hidraulikus emelő segítségével egy éjszakán át formára feszítve hagyják. A bordákat alkotó bőrszéleket ragasztóval bekenik, majd szoros görgők között áttolják őket, hogy erősen összeragadjanak. A karima részt többször benedvesítik, hogy rugalmasabb legyen. Ezután belepréselik a tűzoltó társaság által 1846 óta használt díszítést. Ehhez a karima szerkezetét előbb egy dróttal megerősítik, majd egy ideiglenes műanyag körgyűrűt raknak rá, ami egyenletesen fogja eloszlatni a préseléskor ránehezedő nyomást. A bőrszélét belül bezsírozzák, mielőtt a 10 tonnás mintanyomó prés ránehezedne. Ezután a fejrészt és a karimát egymáshoz varják. A fejrész aljáról levágják a fölösleges bőrt. És a karimát alkotó kör közepét kivágják. Most már kivehetik a műanyag formát. A bőr tömítése érdekében a sisakokat egy forró növényi gyantával telt kádba merítik. 55 perc múlva kiemelik, majd 8 hétig szobahőmérsékleten száradni hagyják őket. A lassú száradás során a bőr majdnem olyan kemény lesz, mint a fa. A gépi szállítástól törékenyé válna. A sisak szerkezetét belülről egy műanyag fejrészsel erősítik meg. Hogy ezt szorosan illeszkedjék, fakalapáccsal beleütögetik. Ennek belsejébe még egy műanyag fejrészt is tesznek, amelyet nylon hevederek fognak össze, így válik ellenállóvá a lehulló tárgyakkal szemben. Acetilén hegesztővel leégetik a kilógó szálakat, és meglágyítják a bőrt, hogy meg tudják hajlítani a karimát, majd később ki tudják egyengetni a bordákat. Két oldalát esztétikai célból hajlítják fel. Hátul azért hagyják hosszabbra, hogy a víz ne folyjon be a tűzoltó nyakába. Ezután szintetikus tűzálló bélést raknak bele, és a külső felületét lecsiszolják, hogy előkészítsék a festéshez. Először tűzálló alapozó festéket, majd erre fekete, félfényes latex réteget visznek fel. Az átlátszó lakkal bevont sisaknál a bőr természetes színe érvényesül. Ha felerősítjük a jellegzetes részsassal díszített előlapot és a sisakra néhány fluoreszkáló címkét ragasztunk, kész is van a veszélyes munkához használt fejvédő.